Már tálalják a különleges menüt ebben a Balatonlellei étteremben. Ezen a héten a vendégek a megszokott ételek mellett igazi különlegességekkel is találkozhatnak. Az állandó étlapunkon kívül csináltunk egy különleges ajánlatot erre az étterem hétre, ami előételekből, levesekből, főételekből, desszertekből áll. Igyekszünk lokálpatriótaként a környékbeli termelőknek a termékeit megjeleníteni a kínálatunkban. Olyan különlegességekkel készültünk erre az étterem hétre, például ugye az első közösségi magyar bormárka, a Balatonborból készítettek a kollégáim egy Balatonbor krémlevest, ez egy nagyon különleges dolog, de természetesen ha már Balatonpart, a halak is megjelennek, vegetáriánusokra is készültünk. Balatonbor krémleves, lazacfasírt és házi túrótorta, ez csupán néhány ingyensség a kínálatból, amelyekkel a Balatonhoz csábítják a vendégeket. A Dining City országos étteremhét elnevezésű kezdeményezéshez már sokat szóra csatlakozott ez a Balatonlellei étterem is. Nagyon szeretjük azokat a kezdeményezéseket, amik arra irányulnak, hogy észrevegyék a vendégek, hogy itt nem csak 2 hónapon át van élet, hanem egész évben. Ugye ez a Dining City országos étteremhét egy nagyon jó kezdeményezés erre, mert nagyon sok felületen hirdetik azt, hogy az országban milyen éttermek vannak nyitva, és ott milyen menüket tudnak a vendégek végigkóstolni. Úgyhogy évek óta ezért csatlakozunk ehhez a kezdeményezéshez. Az étterem héten azok is belekóstolhatnak az igazán jó minőségű és top éttermek ízeibe és színvonalába, akik általában a szolgáltatás teljes árát nem tudnák megfizetni. A kínálat a magyaros ízek világától a francia konyha raffinériájáig terjed, de nem maradnak ki az olasz és a japán konyha különlegességei, illetve a mexikói konyha gasztrofortéjai sem. Ennek pedig a Balatonnál különösen nagy szerepe van, mondja Tóth Balázs. Nyáron nem kell semmit tenni ahhoz, hogy a Balatonra vendég jöjjön, télen annál többet kell tenni. Mi éppen ezért mindent megteszünk azért, hogy az év minden napján legyen valami, ami miatt érdemes hozzánk ellátogatni. Több olyan étterem is részt vesz a programban, amely megtalálható a Top 50 Magyarországi étterem listán, de találkozhatunk Michelin ajánlással rendelkezővel is.